Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a Rocco frissen megjelent MÁV Hungária harmadik korszakos személykocsi szettjét mutatom be nektek röviden. A szett a gyártó tavalyi újdonságai között szerepelt, de végül idénre csúszott a megjelenése. A 3 személykocsi tartalmazó készletben német eredetű, a világháború során, illetve után a MÁV-hoz trófeaként került 4 tengelyes személykocsikat találunk. A meglehetősen nehezen felelhető információk alapján annyit tudok mondani egyébként, hogy a megjelent pályaszámok és a kocsik típusai mindegyik járműnél helyesnek mondhatóak, eltérések azonban az eredetiekhez képest vannak részletek tekintetében. Nézzük most meg a kocsikat közelebbről. Az első kocsi a BAU 5785-ös pályaszámú szombathelyi honállomású másodosztályú személykocsia. Ez egy DRG B4i 30-as típusú kocsi, ami a háború alatt került a MÁV-hoz. Itt maga a modell formailag többé-kevésbé megfelel a MÁV-nál szolgált kocsinak, azonban a gyártó nem készítette el az adott pályaszámra a MÁV-os pályafutása alatt jellemző részleteket, így egy átfestésről beszélhetünk. A fő különbségek például a főkeret takarásának a hiánya, a szuflé megléte és a nem MÁV szabványú és nyitásirányú ajtók, valamint a beltér kialakítása. Ezeket leszámítva szerintem egyébként egy alapvetően szépen kidolgozott és részletes modellel van dolgunk. A tetőn megjelenítésre kerültek a szellőzők és a tető lemezelése, oldalt látványosak az ablakok és az oldalfal szépen kidolgozott szegecselése. Érdekesség még, hogy a kocsin néhány ablak lehúzott, illetve félig lehúzott állapotban került modellezésre. A kocsi végeken megtaláljuk a szoflét, amiből a gyártó mellékelt behúzottat is arra az esetre, amennyiben a szerelvény végére vagy elejére soroznánk a kocsit. A szuflé egyébként egyszerűen lepattintható a helyéről, a kocsi alváza részletesen kidolgozott, szépen kidolgozottak, emellett a forgóvázak is, itt az egyiken még a dinamó is elhelyezésre került belül. A kocsiban gyárilag kialakításra került áramszedés mind a 4 tengelyen, mindkét oldalon. A kocsi belseje is kidolgozott és színezett, a beltér még az eredeti német fülkés kialakítású, ami, mint említettem, eltér a MÁV kocsi már termes belterétől. Festés terén nehéz véleményt mondani, mivel nem maradt fent színes referencia kép vagy leírás erről a konkrét kocsiról, mindösszesen egy jelenleg nem publikus kép létezik róla. A modell egy a korszak MÁV kocsijaira jellemző sötét-zöldes árnyalatot kapott, fehér tetővel és fekete alvázzal. A festés szépen sikerült, selyemfényű. A feliratok a korszaknak megfelelő kivitelben kerültek fel oldalra és az alvázra, ezek élesek és pontosak. Alapjába véve ez a kocsi, a már említett részleteket leszámítva szerintem szépen hozza az eredetit, így némi kompromisszummal egy korhű járműről beszélhetünk. A következő kocsi a BAU 5843-as pályaszámú dombóvári honállomású másodosztályú személykocsia. Ennek az eredetie 1936-ban Görlitzben készült a DR részére, majd a háború után a MÁV-nál először CAU 5843, majd 1956 után BAU 5843 lett a pályaszáma. A Rocco ezt az állapotot modellezte most a modellen. Formai téren itt is egy alapvetően helyes járműről beszélhetünk, eltérések azonban vannak itt is. A részletek terén lévén az alapmodell még a DR változatot hivatott leképezni, így például az ajtók, a kocsi homlokfala, illetve a tető is eltérés mutat a MÁV kocsihoz képest. Valamint itt is ugye a szuflé még megvan a járművön, holott ekkoriban a felelhető információk alapján már nem volt a MÁV-os kocsin ez az alkatrész felszerelve. Maga a kocsi egyébként szintén hasonlóan részletes, mint a BAU 5785-ös pályaszámú, szépen kidolgozott a tető, finom rajzolatú szegecseléssel ellátott az oldalfal, szépen kidolgozott ablakok és részletes alváz, valamint forgóváz jellemzi a modellt. A festés és feliratozás terén ez is hasonlóan készült, mint a másik kocsi, vele megegyező a színe, és a feliratok is a korszakra jellemző kivitelben kerültek föl rá. Az utolsó kocsi a BAU 5845-ös,
Ő a Bau 5843-assal megegyező kialakítású, eltérés mindösszesen a pályaszámban és a honállomásban van, ez a kocsi ugyanis debreceni honú. Nézzük most meg a kocsikat a 302-es gőzössel kiegészülve a terepasztalomon. A három kocsis készletára 68 000 forint körül alakul jelenleg, így 23 000 forint környéki kocsinkénti árral számolhatunk, ami szerintem abszolút elfogadható a kompromisszumokat figyelembe véve. A kocsiknál a lehetőségekhez képest a gyártó szerintem kihozta azt, amit komolyabb formamódosítás nélkül meglévő szerszámokkal meg lehet tenni. Véleményem szerint ennél nagyobb kompromisszumokat kell például kötni 5., 4. vagy 6. korszakos Rába Y kocsik, vagy akár a bauceni étkezők tekintetében is. Felhasználás tekintetében a kocsik elsősorban 3. korszakos témába illenek bele, és érdemes figyelembe venni, hogy a három kocsi eltérő honállomású, így az ilyenekben kompromisszumot nem tűrő modellezők valószínűleg nem fogják őket majd egy szerelvényben járatni, bár itt megjegyezném, hogy minden kétséget kizárólag nem mondható, hogy soha nem fordultak volna elő egy vonatban. Azok a modellezők pedig, akik kicsit megengedőbbek ilyen téren, és például a 302-esük vagy más korabeli mozdonyok mögé keresnek korhű kocsikat, szerintem nyugodtan besorozhatják őket egy szerelvénybe is, tekintve a 3. korszakos nagyszériás MÁV személykocsik minimális kínálatát, ugye hát nem nagyon van más opciónk. Alternatíva lehet egyébként az, amit én találtam ki magamnak, az egyébként az általam gyűjtött korszakoktól teljesen eltérő szerelvény a gyűjteménybe és terepasztalra történő beillesztése céljából, mégpedig, hogy egy gazdag mecénás által támogatott fiktív gőzös alapítvány újjáépített mozdonya és kocsijai ezek, amik alkalomattán különmenetek keretében közlekednek nosztalgia vonatként. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!